Ebben a videóban körbejárom Budapest ikonikus helyét a Minecrafton belül. Ezt az új Arnis nevű ingyenes programmal csináltam. Jó szórakozást a videóhoz! Az arnismc.com oldalon tudjátok letölteni a szoftvert, amivel tudtok Java és Bedrock pályát is generálni. Először ki kell jelöljétek a területet, ami bárhol lehet a világon. Ezután van lehetőségetek személyre szabni a pályát. Beállíthatjátok, hogy legyen tető, töltse ki a pálya alatti részt, írja felül a magassági szintet, sőt még az épületek belső tereit is megcsinálja. A pályát valós térképadatok alapján készíti el nektek. Ami fontos, hogy ez a program még gyerekcipőben jár, és folyamatosan fejlesztik. Valamint ha nagyobb területet szeretnétek generálni, azért már fizetni kell. Én szinte egész Budapestet legeneráltam egy ponton, mivel túlságosan kicsi volt az eredeti pálya. Ezt majd megtaláljátok a leírásban letölthető formában egy tutorial videó kíséretében. Nem is húzom tovább az időt, nézzük is, hogy mit generált nekünk az Arnis. Yes sir! 1.21.4-es változat. Na igen, azt nem állítottam be, hogy hova rakjon be engem. Hűha, ez eddig rendes, jól néz ki amúgy. Ötletem sincs, hogy hol vagyok egyébként. Hú, ez most nagyon ciki lesz, hogyha nem fogom tudni megmondani, hogy hol vagyunk. Átmegyünk spektátorba, mert szerintem egy kicsit gyorsabb lesz. Szerintem már most jól néz ki a dolog. Legalábbis nekem már most nagyon tetszik, hogy ilyen szépen legenerált mindent. Talán ez a budai régió lenne. Aha, itt van valami híd, ezt szerintem ez a Duna. Ó, tudja magáról, hogy víz, szuper. Van itt egy híd, amit nem igazán tudott leképezni, ahogy elnézem. Hajók is vannak. Még egy híd, ami szintén hát... azért vannak izgalmas pillanatok. Viszont szerintem ez az Erzsébet híd, ahogy elnézem, mert itt elkezd emelkedni a dolog, és sok felágazik. Ez valószínűleg a Citadel lesz ez a rész. Csak valamiért hiányzik innen a szobor. Lehet, hogy a magasság miatt. De durva, tényleg van interior. Wow. Csak random bejöttem egy épületbe, és ezt nézzétek. Persze, nyilván nem a legszebb interiorok egyike valaha, de hogy egyáltalán már megpróbálta, az is valami. Itt miket csinálta? Ezt nézzétek, ide még egy erkét is csinált. De aranyos. Amúgy, figyelj, szerintem ez nem teljesen rossz egy ingyenes modhoz képest. Tűha, azért próbál betölteni a képem itt a 32-es render distance-en. Ez itt a Deák Ferenc tér is. Hoppá, sikerült begenerálni ide egy épületet az óriás kerék helyére. Ez itt az akvárium. Hát én majdnem. A vízrészét eltalálta. Ez a random stream, ez nem tudom micsoda, ez nagyon mókás. Az a random ajtó is. Hát ez zseniális. Akkor itt lesz a madács. Hát ezt se tudta leképezni szépen, de főleg nem az épület ikonikus színét. Oké, hát a bazilikát azt nem igazán tudta reprodukálni. Mármint a méretarany, az mi fogjuk rá, de... Aha, ez a terület szerintem a Lánchíd akar lenni. Mi ez a kis random épület? Jó, hát nem tökéletes, az biztos. Clark Ádám tér. Óriási nagy körforgalom. És igen, hát itt az alagutat azt nehezen tudta értelmezni. Egyébként nagyon érdekes, hogy le vannak vágva az épületek tetejei. Ja, hogy ez lenne a budai vár? Értem. Gondolom ez kellene legyen a Mátyás templom. Random Root torony. Szerintem amíg fontos ez a parlament, ami ez kéne legyen. Hát igen, ez itt a Kossuth tér, és ez a parlament. Amúgy szerintem kiindulási alapnak, meg így arányosítva, szerintem ez nem rossz. Nyilván szerintem nem tökéletesek az épületek, de nem rossz. Egy éjszaka mennyivel érdekesebb. És raktak be rendesen fény. Mi ez, glowstone? Ja, glowstone. Wow. Hát egyébként, amiben szuper áll ez a mod, az mindenképp az, hogy az arányokat ezt jól eltalálja. Kb. Érzi azt, hogy milyen épületek hol vannak. Egyébként szerintem az egy tök jó feature, hogy be is rendezi. Függetlenül, hogy nem accurate, de maga az ötlet szerintem nem rossz. Meg szerintem építészeknek ez egy tök jó kiindulási alap lehet. Főleg, ha korrigálják ezeket az épületeket, hogyha esetleg valaki akarna bizonyos map részeket megcsinálni. Illetve talán még így videókhoz, kalandpályákhoz, meg esetleg szerverekhez szerintem nem egy rossz ötlet. Mert most így repülve szerintem teljesen más képet ad. Az arányok azért nem rosszak. Ha én most itt a kis játékos karakteremmel leszállok, és megnézem mondjuk itt a bazilikát, nem biztos, hogy a valóságban teljesen ezt érezném, hogy ez ilyen magas, meg nyilván az épület nem is így néz ki. De hogy amúgy... Most itt rendes tempóba futok. Azért így érzem az épületek nagyságát. Amúgy most nézem, hogy egyrészt az utcai lámpát azt tudta, hogy van itt valami, meg egy zebra, ami szerintem nem rossz. Illetve azt, hogy itt vannak a villamos sinek. Ez is mekkora. Hoppá, azt nézzétek, még a váltót is látja. Hopp, itt van a zsinagóga is. De nyilván ezre.
Hát a zsinagógát ezt nem találtál. Meg itt van az óriási nagy Asztória kereszteződés, ahol itt így átmegy a villamossént, aki hogy azt is megcsinálta. Amúgy volt annó egy Mind Budapest nevű kezdeményezés, annak keretében elkészült például a parlament is, ha jól emlékszem, akkor a Budai Vár környéke is. Ugye ezt fel is tudtuk használni a 10. Máj Cinema film forgatásánál is. Amire még kíváncsi vagyok, az a Margit sziget, mert ez elvileg valahol itt lesz. Hát igen, a Margit itt, ez érdekes állapotban van. Minden esetre íme a Margit sziget, az atlétikai csarnok. Itt a körforgalom, zenélő szökőkút. Palatinus is. Óriási szálloda is. Ó, wow, a biodóm. Hát ezt egy picit túlméretezték. Hősök tere. Na hát ez kicsit érdekes, hogy ennyi maradt a hősök teréből. Ez pár oszlop itt. Na, mondjuk ezeket eltalálta valamennyire, hogy kéne legyen valami. És ez lenne itt a keleti pályaudvar. Jó sok tapelem lett ide rakva. Hopp, itt a Puskás is. Hát laposabb meg alacsonyabb, mint a valóságban. De legalább a formát eltalálta. Ez random fák itt. Hát meg úgy látszik, hogy valami irodaházat álmodott meg ide. Egyel arrébb itt a Paplászó környéke. Tehát na, a Hunger Expo-nak ezt a magas épületét sikerült eltalálni. És ez pedig itt az Ősvezér terének a környéke. Árkád. Sugár. És ez pedig az IKEA. Na, és íme a Népliget környéke. Itt van a buszpályaudvar. És íme az MVM Dóm, amit ugye apám kutyái kétszer megtöltöttek. Hát sikerült a generálásnak sokkal alacsonyabbra csinálnia és laposabbra. Meg igen, ebből is sikerült valahogy irodaházat csinálni. Ez itt a Művészetek Palotája. És ez lenne itt a Budapest Park. Amúgy... Jó, hát ez nem sikerült teljesen accurate-re megcsinálni. De egyébként... Meg itt hiányzik az elején is, ahogy elnézem. Na és úgy látszik, hogy hát itt elértem a pályagenerálásom határait, és teljesen accurate, itt van a budapesti határ, és egyszer csak vidék. Csak vicc volt, nyugi. Oh wow, ez lenne itt a moltorony? Hűha. Hát ezt nem sikerült azért formailag meglépni, mert hát ennek azért van egy elég ikonikus formája. Hopp, és megérkeztünk ide Kelenföld vasútállomáshoz. És ez itt az Etele Plaza akarna lenni. Amúgy, méretarányra nem rossz. Ja, úgyhogy a leírásban megtaláljátok a modot, és próbáljátok ki mindenképp. Ha pedig szeretnétek hasonló modbemutató videókat látni, akkor iratkozzatok fel, és nyomjátok be a csengőt is. És nézzétek meg a többi videómat is. Köszi, és sziasztok!